Na állítólag itt van a legjobb csaj a játék történetében. A Miss Garlic. Vagy professzor Garlic. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Ó, mi vagyunk a kertjének a legújabb rózsája. Hát, azzeg. Jó, hogy nem kaktusz. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Na, itt is mandrakórát fogunk ültetni, mint a filmbe. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Ja, fülvédő. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils. És tompában lehet hallani a csajt, ha jól hallom. Ó, quick time event, yes! Hát van egy hangjuk. Á, nem kellett volna. Mi lett volna akkor, ha nem teszem bele? A franc egyemelg, ezt ki kellett volna próbálni. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! Ez a varázslat, ez nekem is kéne. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. Ó, beszélnünk kell a Fokhagyma professzorral, mert méregcsók. Egyébként tényleg van benne vörös haj, zöld öltözet, tényleg. Igen. Jó, a játékban tudok-e párszasszájú lenni? Nem, nincs rá szerintem mód. Not bad néna amúgy. Igen, kérdés, hogy a garlic az mire utal. Mindenki rá van kattanva. Mert rajta minden más tanár öreg. Ja, hát egyébként igen, legalábbis aki nő. Az az egy. Vagy kettő? Kettő. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Meg tudok a többiekkel is. Ja, ez a loot. I should think Professor Garlic would be more careful with her mandrakes. Ez a kis kacsaúsztató itt középen milyen aranyos. De a legfontosabb kérdés, van-e már nude mód a játékhoz? Kopaszkodj, én szerintem PC-re biztos, ez 100%-ra veszem. Nem, menj onnan, ne csinálj azzal a növényel semmit. Ne dugd bele semmidet, ne nyalogass semmit, nem, fúj. Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. Ez is olyan furcsán van most a köppeny. Egyre furcsább itt az öltözködési stílus. Na, beszéljünk drága tanárnővel. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. I'll say, nearly went deaf. Well, yes, of course the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears protected. Ja, miénk az nem kölyök mandragóra volt, hanem majdnem felnőtt. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful.
A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Pardon me, Professor. What am I supposed to do with the Dittany seeds? Your part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. Oké. Értettem elsőre, és csak kíváncsi voltam. Na srácok, akkor... hogyha felmennék a pódiumra, elmondom, hogy mit kell csinálni, de hagyjuk. Jó, Dittanit kell ültetni. Aha. De még... Nem lehet mást kiválasztani, mindenféleképpen Dittanit kell. Ennyi? Az igen, még egy kis izéből jön az eső. Tiszta jó. Mi ez a Yield 5? Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Még ezeket a növényeket üldöztük, amikor elveszett valakinek a rakománya ebből a fajta növényből, a zöldségből. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Méregcsók fiatalabb, mint a karaktered. Nem! Hát most ő mennyi lehet, ilyen korai 20 éves? Ne nyalogass semmit, hogy ezt nekem miért ilyen idősen kellett megtudnom, sok kellemetlen helyzetből kimaradtam volna. Egy olyat láttam, hogy a falakon lévő mozgóképek ki voltak cserélve Pornhub videókra. Wow! Az olyan kevés. Lehet később DLC-t kidobnak, hogy majd felfedezheted a kamrát, ki tudja. Ja, mármint, hogy jó, most a másik azt hiszem, hogy a Fokhagyma professzornőnek a titkos kamráját lehet majd felfedezni. Szia Ferhánt, halli! Mi újság? Hát ez tipikusan az az eset, amikor itt ugye, hát 5-esek vagyunk, 9 évesen kezdik, itt elvileg a karakterem 14 éves. Jó, 15. Csak egy kicsit jobban elkapta a tesztoszteron, mint általában. Itt egy méhecske, itt levitál. Egy kétdés méhecske, ami eltűnt. Na mindegy, és hát most ki tudja, lehet, hogy a doktornő, vagy a professzornő meg 22 éves. Hopp, egy kis idegrángása van a mozgásában. Húzs, hallod, farzsebből veszi elő a csésze kávét. Ez megvolt az a moccanat? Most már olyan kis... Ilyen, milyen az arca, ilyen... Hol van az a farzseb? Hagyj nézzük csak. Nincs is zsebe. Hazugság a játék. Nem Magic. Magic. Tehát nem oda tette a csészét, ahova ti gondoljátok. Fúj. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. Leander. Hát téged fogunk ledorálni és elszívni. Mármint mit? Na, hova megyünk? Ja, oda kéne menni. Na, és hé-hó. Várjál, még egyszer itt talán föl. Aha. Ja, hát mutatja az utat, az a szar, én meg nem követem. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Jó, te követsz engem! Ja, téged mondod, hogy te majd segítségemre leszel, jó van. Oh. Well, thank you. I knew. Here we are. Home of the Chinese chomp. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. Na, ilyen zöldség... Elég, bazd. Szépen, a káposzta, ami visszaharap. Gyerekek. Ez az a helyzet, amikor nem a káposztát eszi meg a kecske, hanem fordítva.
Szerintem az a 18-as verziója ennek a játéknak. Amikor a kis kecske oda megy gyanútlanul, és egyszer csak nincsen feje. Jól látod, hogy még Elden Ring van, Kiron, nagyon jól látod, elfelejtettem átírni. Köszi, hogy szóltatok. Amit szóltál. Igen, Elden Ring már volt. Hogy felejtettem én azt? Ja, hogy felejtettem el? Könnyem. És még egyszer lesz még játékváltás, úgyhogy... Gyorsan megcsinálom, aztán akkor rátérünk erre. ...11 évesen kezdek? Nem 9? Nekem 9 évre emlik. Jó, lehet, hogy azt... A memóriámat hagyjuk. A memóriámat nagyon hagyjuk. 9,5. Háj, nem. Nem, a 9 és 3/4 az a vágány. Az a vágány, az biztos. 3/4 11. 9 és 3. Na jó, oké. Én már nem bírom követni ezt. Követhetetlen. Ilyen számra emlékszem a Potter univerzumból, arra is rossz. De egyébként srácok, tök mindegy, mert 4-2 van, tehát... Illetve lesz. 13-13. It's witch time. Na, igen, akkor nem Elden Ring, hanem Hogwarts. Ó, bazzek, csak ezt nyomom. Még egyszer. Ott van, látom. Megvan. És frissít. Zsír. Úgyhogy itt lesz le is pauzáljuk, és akkor ezt nem is tüntetem el ezt a lapot, mert ez még úgyis kelleni fog. Ja. Mit merre? Itt vannak a jó kis van már egy pár cucc. Ezt nem is használom, ezt a menüt egyébként. Ki gondolta volna. Igen, Chopkin Cabinet. Nem. Még egyszer. Ja, aha! Jó. Nagyon bonyolult volt. Az igen! Hallod, amikor a káposzta jobb házőrző, mint bármelyik kutya. És én közel megyek hozzá, leharapja, amit nem akarok. Hát tudja ki a gazdája. My kind of plants, not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Trust me, Leander. I was imagining it the entire time. You were? I mean, of course, you're, not someone to be trifled with. I see that. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. A káposzta meg majd a többi növény jó cuccok. Nem nagyon... Ez mi volt? Elfinkta magát valamelyik kaktusz, vagy mi? Na, mehetünk vissza a Fokhagyma fenekűhöz. Professzor Fokhagymához. Innentől csak Fokinak fogjuk hívni. Tényleg a növénykénk az hogy van? Még kell neki 2 perc, amíg beérik. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Basszus, az ilyen... Ez jó lett volna, hogyha tudom az óriáspóknál a múltkor. Hogy vannak ilyenek. And good, as you do seem to be quite green-fingered. I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer.
I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. I like to check it out my new students. Ezért kell szépen órákra járni, nem pedig mindig a tilosba járni. Igen. Na, tényleg, látjátok, igaza van Acunak, mert mit csináltam én eddig a játékban a nagyobb részt? Kim voltam a szabadba és kolbászoltam össze-vissza, majd összeakasztottam a tengelyt egy 10 szinttel feljebb lévő óriáspokkal, szoptam is a harapós káposztát. Vagy a kaktuszt és tövig. Na, a lényeg az, de viszont ha órára jöttem volna, akkor tudtam volna, hogyha eldobom ezeket a mérgező növényeket, akkor lehet, hogy kicsit szétkapták volna a pókot. Minden lábára jut egy ilyen káposzta, és már meg is döglött. Na, jó van, következő feladat. Fontosabb most nem akad. És még seprűm sincs, így van. Micsoda? Koldi kolbászol, magyarul koldászol? Nem, én koldulok. Annál jobbat nem találsz szerintem. Na, de szerintem valamelyik őtök már ide hallottam, hogy ófog meg a söröm. És már mindjárt mond valami jobbat. Poción klasszra megyünk. Keverünk némi bájitalt. Nekem olyan kéne, hogy a zsírból csinál izmot. Tehát olyan nem lehet olyat? Kolbá szól. Na jó van, na jó, kolbá. Aha, leválcsisztál? Oké. Ezt megjegyeztem. Halbuló pikolát 5 perc múlva elfelejtem. Na, viszok egy harmadik kávét. Bitte, hova? Hát ezért, ennyi az idő. Ezért, most az előbb néztem meg egyébként. Na, ennyit a memóriáról. De harmadik kávét, ugyan már apropó kávé. Én is elhiszok egy kicsit. Tényleg kolbász szólott. Na jó, oké, kész. Oké. És gyerekek, még sehol nem vagyunk a Resident Evil-be, tehát amikor már tényleg totálisan agyhalott leszek. Tehát reggel azért vagyok agyhalott, mert még nem ébredtem föl. Este meg már azért, meg már lemerült az összes manám. Igen, itt már határozottan voltunk. Hí, gyerekek, itt felejtette valaki a forralt boros fazekát, és abból gőzölög a cucc. Egyébként ez a textúra, ami itt van a falon, ez annyira kurva jól néz ki, tehát ilyen hieroglifák vannak belevésve. Kurva jó. Nem, a design az csillagos ötös egyébként. Na, hát akkor... hallod, valamelyik duncos üvegbe itt lenne az Alien. Azt a hentai üveget néz, hallod. Na jó. Kezdődjön az óra mára. Jaj, rosszat nyomtam. Igen, csináltam egy off-screen-es cuccot, csak még nincsen kész. Hentai befőtt. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan Weld potion. Ez az alap potionünk. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Ezt feltételezem a lábára értette. Each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Ezt megpróbálom elrontani. Nem tudom, hogy mitől Sharp egyébként. És jön a másik. Gyerekek, ez az L kar, és az ellenkező irányba tekerem. Aha. Egy másik irányba tekerem. Nem, arra nem reagál. Hát ilyen kis léptekkel. Aha!
One errant Nem sneeze tudod would be elrontani, nem disastrous. már! Tehát nyomhatok én akármit. Na ez szívom úgy, hogy ezt így nem kellene. Tehát meg se adja az esélyt, hogy elrontsd. Vagy éles nyelvű, mint a kígyó, az is lehet egyébként. Vagy azért sárg. De amit mondod, hogy ezek a potionok képesek felgyógyítani a sérülést, de nem minden sérülést, akkor feltételezhetően a saját sebesülésére gondolta, hogy lesántult. Az egészet önts bele. Ne 2 cseppet, az egészet. Még. Tudom, mit én nyomkodom. Még. De jó algaleves lesz belőle. Meg kis lazacvádlét még úgy beleaprítanék. És beleörölnék egy kis kígyótért kalácsot. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Még ott a személynél is van egy ilyen elég durva vágás. Collect Ashwinder eggs, collect Dark Mongol Fur. Ezt kell az ő irodájából felszedni. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Vörös haj, szeplős arc, szakadt ruházat, hát ez egy Weasley. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Ja, lopni kell neki egy összetevőt, mert ő valamin dolgozik, és most ezen kell választani, hogy most odaadjuk-e neki vagy sem. Nem akarták megcsinálni a plusz munkát, hogy még azt is megtervezzék, hogy kirobbantod a kastély falát. Nem feltétlenül, de így akkor meg mi értelme ennek a gombnyomkodásnak? Akkor legyen egy átvezető és kész. Tehát ez még csak Quick Time Eventnek sem mondható. Na mindegy, túl sokat várok. Nem vagy benne biztos, hogy ez jó ötlet. Egy Weasley vagy. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. És ha nem vállalom el? Na jó. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Nagyon remélem, hogy valami jófajta házi pálinka lesz. Na szóval. Itt a toll. Kíváncsi, hogy ennek lesz-e valami következménye. Hol van a többi? Ja, itt van. Meg kellett még valami. Ja, itt van. De ebből nekem annyi volt már egyébként, mint az állat, tehát miért kellett akkor... Na jó. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. Nyilván nem veszi észre a tanár, hogy átadom neki azt a kurva nagy tollat. De azt válaszoltam, hogy elhozom neki. Csak első körben mondtam neki, hogy hát nem kéne, meg bla bla bla. Na nézzük, mit tudunk főzni.
Ja, most Endurus kell, ugye? A potion that enhances the drinker's defense by covering them with a warm rocky skin. Igen. És ennyi. És 30 másodperc múlva meg lesz. Te is elloptad? Nem, mert ugye kíváncsi vagyok, hogy mit fog majd Weasley csinálni belőle. Azt a taknyos papír zsebkendőt is bele kellett dobni? Nem biztos. Na. Pick up. Az igen. Ha már itt vagyunk, úgyis kellene egy csomó potion. De csak hogy várni kell. Nem lehet beállítani azt, hogy többet csináljon egyszerre? Az effekt egyébként kurva jól néz ki. Még 2 ditani levelem van. Nem vettem fel a növényt, mi? Amit terveztettem. Vissza nem megyek már érte. Csinálok ilyen potion, mert az kelleni fog, úgy van nagyon érzésem. De jó volt a pokhoz bemenni, hogy nem volt ilyen potion, vagy csak egy volt. Hihetetlen jó csata volt, és ki kellett gagyiznom, mint a régi időkben, amikor nagyon hátrányos helyzetben közelítettél meg. Felix, anxious the drinker's chance to success in another undrive, especially the location of the large loot chest on the minimum one in-game day. Tudok olyan potion-t főzni, hogy mutatja a lootnak a helyét? A játékban számolt egy napon keresztül? Az igen. Most ez hogy indít, hogy túl bonyolítok? Mit bonyolítok már megint túl? And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Na. Dragon done. What happened? Well done, Gareth. Hát a tipikus Weasley. Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Aj. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Endurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. És akkor itt van még I think 2. each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Ja, nem, nincsen semmi más. Csak a térkép jelölt. I hate to see a creature get put down like that. But trolls have no business in Hogsmeade. Oké. Mert ezt a játékot is túl bonyolítod, nem haladsz a sztorival, ami megnyitja a lehetőségeket. De én ezzel tisztában voltam, hogy tök fölösleges még, de megvolt az előnye is. De szóval most annyi pénzem van, hogy szerintem meglehetném az épületet. Van-e jelentősége a döntéseknek? Szerintem hosszú távon nincs. De most annyi lett volna, hogyha nem szerzem meg Weasleynek a tollakat, akkor nem csinálja itt meg a galibát, és akkor a tanár meg nem szid le engem. Tehát, de ezt ami a hosszú távon szerintem semmi, vagy ami megváltoztatná a sztori kimenetelét.
Legalábbis nem hiszem, hogy van. Na, akkor mehetünk a csajszihoz. Azt a térképen viszont úgy megnézném, az... Wow. Ja, ennyire ki... Az viszont hopporos megoldás lesz. A franc fog ennyit gyalogolni most. Aj, de utálom ezt a térképrendszert, az irányítását. Hopp, itt van egy pók. Fészek, de ezt aztán ki... izéltem. Na. Hogy? Ha nemet mondok, akkor is felrobbantja a főzetét? De a tanár legalább nem szid le. Gondolom én. Na hello, mizu van? Bár találkoztam én ezzel a csajjal? Várj, ő volt, amikor a Leviosa-t tanultuk, nem? Hopp, itt van egy kincses láda. Elnézést, hölgyem, a kincses láda előnyt élvez. Jó, de az benn van az épületben, ma meg. Csalódás. Jonathan Birkle, vagy mi a neve? Person. Ezek fontosabb karakterek, mert ugye van nevük. De most nem érdekel, hogy miről magyaráznak. Menjünk tovább. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? Golyózó, igen. From our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. Meg ővele voltunk a Hogsmeade-ben, amikor támadtak a trollok. Now you might tell me why they were looking for you. Nem mondjuk el neki. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. Most hazudtunk. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Jaj, de jó, majd elkezdünk nyomozgatni. Várjál, itt volt az a mém, hogy... És most valaki játszott, és mondta, hogy... Nem, ott van még, hogy... És most innen haza fogsz gyalogolni a Roxfordba? Messze van az, és akkor egyszer csak így hopsz, eltűnt a csaj. Ennyi, igen. Azért hogy ezt belerakták a játékba, annyi technikai kellemetlenségtől megvédték magukat a készítők. Egyébként. Ja igen, ő volt a golyózó, és ott választhattál, hogy kivel mész. Ja, igen, valami rémlik. Na. Az meg ott... nem ezzel futunk. Meg mi van ott? Ó, Dark Magic.